Csöcset. Csőztök, szevasztok. Csőztök, szevasztok. Gyorsan behörpintem ezt a pohár vizet, aztán megkezdjük itt az elemzés részét a dolgoknak. Úgyhogy ja. Itt az idő felkészülni, vagányok. Szóval. Mi a helyzet? Lényeg, ezen a range-en belül vagyunk. 1000 éve, ahogy látom. Innentől kezdve. Közép nagyon nagy range. 45-től 62-ig. Egy kicsit osszuk fel még részekre. 15 percesbe felosszuk egy picit, mondjuk. Itt látok egy ilyen kisebb range. Kisebb support. Plusz az ezutáni szerintem itt, aha. Hát inkább itt. Úgyhogy ja, ezen a nagy range-en belül vagyunk ebbe a kisebb range-be. Jelenleg úgy tűnik nekem. Hírek vannak-e ma? Mamma mia, vannak-e ma hírek? Szerintem nincsenek. Majd nézzek bele kicsit jobban. Egy órásunk hogy néz ki? Erről a range-ről visszapattant az egy órásunk, elindult felfelé. Ez a range megint megállította. Mondjuk? Ahogy egy órásban még talán tudunk is majd valamit kezdeni. Hogyha például ez az egy órás lejön ide, sőt ez a vonal alá, valahova ide lejönne a szára. Hát mondjuk 23 perc, 35 perc alatt együtt mozgott így. 50 pip, amúgy nem rossz. Mindegy, ha ez lejönne idáig. Azon gondolkozok, hogy innen 57-től 62-ig, az nem egy rossz range. Vagy esetleg 53-tól 46-ig. Ezek nem rossz range-ek, ezeket meg lehet fogni. Valami ilyesmi a terv. Ez az TFT-zek nyugításom. Mi a célom ezzel? Nekem semmi. Nekem semmi. Csak unalmas. Unalmas egyedül dolgozni. Aztán így legalább van néha egy kis chat. Egyébként. Érted? Tuli? Persze. Nem tudom kinek, meg milyen, de biztos megy.
Neked megye még a suli, meg az interjú. Tesó, mi volt az interjún? Visszahívtak egyáltalán? Nagy bizniszekben voltál? Még nem. Megváratnak? Megváratnak. Vagy... De hogy végeztem egyetemen? De nem is egyetemezek. Nem egyetemezek. Kis Kristóf miatt. Kis Kristóf. Biztos, hogy nem egyetemezek. Tesó, már vagy egy... Már egy éve nem. A geci nem is figyelnek az emberre, amikor beszél. Te... Azt a kurva eget. Hát már mikor mondtam, hogy nem egyetemezek? Hát körülbelül egy éve. Te csak miért nem? Mert fölösleges, geci. Már amúgy ezt nem mondhatom, hogy fölösleges, mert ezt nem mondhatom, hogy fölösleges, mert nagyon sokan, nem tudom, hogy nagyon sokan, de van, aki, igen, azt mondom, hogy vannak, akik értelmes dolgot tanulnak, érted? Tényleg. Meg van olyan, amire szükség van, de mondjuk mit tudom én. A bölcsész szak 50%-a nem olyan. Meg csináld meg miért? Tényleg jó lesz. Hagyja, de hogy csinálom? De miért napi 2 órát? Napi 2 órát, és azt tudod, milyen sok? Hogy lenne amúgy napi 2 óra? Te mennyit jársz be? Úgy őszintén, hány órát jársz be egy héten? Ez nem baj, akkor is vannak ilyen kötelező órák. Ez amúgy tényleg, nem azt mondom, de ultrasó. A történelem szakosok. Hú, hú, nem mondom. De amúgy, Kristóf, full katasztrófa vagy, már nem azért mondom. Nem azért, hogy megetted a kolbászt meg a tojást, azért tisztellek, meg minden, de... Vagy azt se tudod, hogy jó vagy lány lesz, ez már nagyon gáz. Mintha fajnak beszélnék, tesó, vagy nem tudom. Érted? Ez így nem járja.
Most vagyok itt először. Szia, TFT mikor lesz? Nem tudom amúgy. Fogok vagy keresek vagy 3 milliót, aztán megyek TFT-zni. Jöttök majd TFT-zni, királyok amúgy? Beszálltok? Kristóf tudom visszavonult. Leszorom, nem is érdekel Kristóf olyan... De már amúgy is mai napra rátetted. Megpecsételted a mai napomat, tudod? Egy millió. Számolod bármikor. Amúgy. De még, amúgy, még nem is kölcsön amúgy. Neked csak úgy adnék, tudod? Miért ne? 230k? Mi kerül 230-ba? Esedékes a tandíj? Mondd azt is, hogy még nem hívtak vissza az munkahelyről, tudod, pedig te már nagyon rajta vagy, meg ilyesmi. PM-be írom a szám... Helyes. Aztán... Tippelj Kristóf, tippelj. Tipp. Neked azonnal kell az 1 millió, hogy kiveszik a belején. Hát mondjuk. Amúgy akkor annyira azért nem sürgős, őszintén. 50-50, Kristóf, 50-50 volt, de te még azt is elrontottad. 50-50, de még azt is elrontani. Nem baj amúgy. Később pedig az én. Kondizgatás, Kristóf megy még? Hogy állsz amúgy? Hogy nézel már ki? Hogy mihez tudnád magad hasonlítani? Ha így 80 túlhatni pénzt. Na, ő hozzá képest, Dwayne Johnson hozzá képest kicsi, nem? 11 éves a fejében. Te naturál vagy, nem happy? Te azért ki vagy pumpálva, nem úgy, mint Kristóf. Kristóf amúgy most, mióta a napi 14 edzést visszavettem, azért össze van esve. Peti se naturál. Legutóbb te szólottam be neki a seggébe. Ó, geci. ...160 kilóval nyom fekve? Másfél Kristóffal körülbelül? Vagy másfél... Lehet kicsit túloztam, kicsit nagynak képzeltelek el Kristóf, ne haragudj. Inkább legyen 2 Kristóf.
Nem... Miért akart kijutni amúgy? Mert mi rosszat csináltál már megint amúgy? Megint buziskodtál amúgy mi? Folyton amúgy csinálod a feszültséget. Ez mu. Szia jó hányást! Tisztelem ezt a Peti gyereket. De amúgy neked Kristófos mi van az izével? TFT-s karriereddel? Ez is semmi. Milyen válasz az, hogy semmi bazd meg? Most valami azért csak van. Geci. Semmi. Hogy fogják hívni a kicsit? Egyértelmű. Kristóf Peti. Kristóf Péter. 60 kredites fél év? Hány fél éved van még amúgy? 2? Vagy ezzel együtt 3? 3 a... Ebből egy szakmai gyakorlat. Inkább 4-5. Ne szórakozzam el amúgy. Ne szórakozzam meg egy még. 2-3 évet te. Uni Kristóf Peti. Egyet kihagytál. A legendának kihagytad a nevét. Az öreg dömper. Az öreg dömper. Az lesz hát amúgy... Amúgy ha 6 neve van, akkor melyik a fő keresztnév, amit legelőre teszel? Legyen 7. Amúgy hány keresztnevet lehet adni a gyereknek? De tényleg, van erre valami szabály? Vagy hogy mondjam? 19? Amúgy az logikusnak hangzik. Kicsit így belegondolva. Mr. Happy eltávozott közülünk. Már nincs itt. Tudom, nehéz elfogadni, meg fáj, meg minden, de ez van. Sajnos ez történt.
Nekem, hogy 5 perc és akkor elég jó esélye lesz egy trédünk. Aztán utána mehet egy kis TFT. Persze fontos, hogy ez az 5 perces jól zárjon. Igazából nagyjából mindegy is, hogy zár szerintem. A lényeg talán tényleg annyi, hogy ez a vonal alatt zárjunk, aztán eddig minimum szerintem. Az a bajom, hogy eddig egyszer zártunk alatta, úgyhogy nem valószínű, hogy most is ott fogunk. Igazából arra alapoztam, hogy ez a gyertya alatt zárt, ez itt, onnantól lejöttünk a legaljára, és sehol máshol nem zártunk eddig alatta, csak itt. Úgyhogy valószínű, ha itt alatta zárunk, akkor két perc, viszont valószínűleg amúgy respektelni fogja ezt itt, aztán amúgy ha azt a supportot respekteli, utána várunk egy kis confirmationre és bom. Körülbelül addig. Hát amúgy nem, de 1.54. Elég jó. Oké, mi a lényeg? Legyen egy kis alsó szára egyébként. Legyen egy pici alsó szára. 1 perc 25 múlva valahol itt zárunk. Visszajövünk ide 1 órásba egy szárért. Aztán amint elindul lefele vissza, és átfordul, onnantól lejön ide a legaljáig körülbelül. Mint ahogy itt is történt, visszajött ide 53 felé. Körülbelül amúgy
Ez a mozgás lesz itt másolva, valószínű. Előfordulhat. Úgyhogy jobb. Erre készülünk, nagyjából erre. Oké, 10 másodperc. Csak annyi lenne a lényeg, hogy ez a következő egy órás ne kezdjen el egyből drive-olni lefelé. Hanem először csináljunk egy... Az a baj, hogyha nincs felső szár, akkor nem merek bele sortolni. Ha viszont feljönnék egy felső szárért, akár idáig, akár erre az 53-52 hetes vonalra, onnantól azt mondom, hogy short az valid nagyon. De akkor, hogyha elindulunk még lefelé, hogy néz ki a 15 perces. Oké. Okay. Az kevés amúgy szárnak. Oké, tudjátok mit? Ez már talán elég, úgyhogy oda az átfordulásra teszünk is be egy eladást. Mennyi ez pontosan amúgy? 43? Hát kicsit lentebb akkor. 39 körül. Talán. És akkor ha ez átfordul nekünk, onnantól benne vagyunk shortba. Viszont hol lenne nekem a... Valószínű itt 59-nél. Hogyha ezeknél a száraknál akármikor is fentebb akarnánk jönni, akkor nincs értelme holdolni. Kicsit fentebb tenném amúgy valahogy 59-5-re körülbelül. Profit pedig 46 lenne, viszont ez még ugye nincs beaktiválva, úgyhogy ahhoz nekünk ennek a gyertyának lefele kell fordulnia. Plusz nem bánnám tényleg, hogyha feljönnénk ide először egy zöld gyertyaként, aztán fordulnánk. Feljön ide likviditás szerezés utána. Egészen 46-ig. 46-ot nem hiszem, hogy áttörjük, mert az egy elég erős resistance, de ha mégis, akkor megint van 44-nél egy kicsi, a 40-nél. És mondjuk akkor tényleg a 59 4-nél vagy 59 5-nél lenne a
Toppom 59. 4. Profitom pedig akkor 40. Mennyi ez itt? 46, 1, 46, 2 körülbelül. Oké, amúgy beaktiválódtunk? De bizony. Szóval 59, 4. 46, 2. Na nézzük. Oké, nézzük azt, hogy hol logikusan menjünk egy kisebb időzónára. Hol vennék ki egy 50%-ot úgymond. Az baj, a következő 50%-ot, ahol kiveszed, körülbelül itt van. Ha csak nem. Nincs valami történés itt hamarabb, de... Hát itt van ugye? Nem, itt ez lesz az a vonal. 48,3. Oké, amint ezt a 48,3-at elérjük, ott 30, ott 50%-át a trade-nek kivesszük, többit hagyjuk, hagy menjen teljes profitig. Ami nem biztos, hogy el lesz érve a teljes profit, de azért már párszor megérintettük, úgyhogy elég jó esélyünk van rá. Oké. Viszont szerintem így ez egy tökéletes érintés itt nekünk. Az ott 40-nél. Az azt jelenti, hogy 30, miért mindig 30%-ot mondok? 50%-a a trade-nek kivéve. %50 kivéve. Stop loss pedig break-evenre tolva. Ami nem jelent más, hogy ami tökéletes. Tökéletes. Szép. Szép, szép, szép. Jó van, chat GG. Azért vettem ki egyébként már itt 50%-ot, mivel mondtam, elég kicsi volt nekem ez a felső vonal az 1 órásba. Úgyhogy simán lehet, hogy az fog történni, hogy jön tovább. És akkor lejön teljesen 46-ig a full TP még, de 48 az egy elég erős resistance volt, úgyhogy ha onnan visszapattantunk és elindul felfelé, akkor elindul. Ez van. Ez jó. Még egy win már a chat. Még egy win. GG. GG mindenki. Itt az idő. Mellőni a TFT-t.
Csá király! Itt az idő felülni a TFT-t. Csá király. Helyzet? Megyek már egy kicsit PB-ezni, jössz amúgy? Nem jössz, nem tanítanál meg, hogy is kell igazán? Nem nagyon vágom. 2 perc, oké. Okay. Oké.